Máté evangéliuma 6. fejezet 24. verstől a 33. versig olvassuk. Tehát Máté evangéliuma 6. fejezet 24. verstől a 33. verstől olvassuk. A jelzett egyik szó elégéje. Senki sem szolgálhat két úrnak, mert vagy az egyiket gyűlöli, és a másikat szereti, vagy az egyikhez ragaszkodik, és a másikat megveti. Nem szolgálhattok Istennek és a mammonnak. Ezért mondom nektek, ne aggódjatok életetekért, hogy mit egyetek, és hogy mit igyatok. Se testetekért, hogy mivel ruházkodjatok. Nem több az élet a tápláléknál, és a test a ruházatnál. Nézzétek meg az égi madarakat. Nem vetnek, nem is aratnak. Csűrbe sem takarnak, és mennyei atyátok eltartja őket. Nem vagytok-e ti sokkal értékesebbek náluk? Aggódásával pedig ki tudná közületek meghosszabbítani életét, csak egy alasznyúval is. Mit aggódtuk a ruházatért is? Figyeljétek meg a mezei liliomokat, hogyan növekednek, nem fáradoznak, és nem fornak. De mondom nektek, hogy Salamon teljes dicsőségében sem öltözködött úgy, mint ezek közül akár csak egy is. Ha pedig a mezőfüvét, amely ma van, és a holnap a kemencébe vetik, így öltözteti az Isten, nem sokkal inkább titeket kicsinyítőek. Ne aggódjatok tehát, és nem mondjátok, mit tegyünk, vagy mit ígyunk, vagy mit öltsünk magunkra. Mindezt a pogányok kérdezgetik, a ti mennyei atyátok pedig tudja, hogy szükségetek van mindenre. De keressétek először az ő országát és igazságát, és ezek is mind ráadásul megadatnak nektek. Eddig az igen, foglaljunk el, és énekeljük el még egy éneket. A 192-es számú éneket énekeljük el. A 192-es számú éneket.
Kedves testvérek, az imaórának maga témája is, úgy gondolom, hogy a címe igencsak figyelemfelkeltő volt, és fölkeltette az ember kíváncsiságát. És jó erről hallani, felfrissülni, ugyebár mindannyian szeretünk, és hogyha Isten jelenléte már önmagában felfrissítve hat az életünkbe, annak azért külső jegye is vannak, és látszik is. Azonban a felolvasott ige szakasz, mint látjuk, két részre van tagolva, két különböző cím választja el egymástól, de úgy gondolom, hogy mégiscsak egy témakör a kettő. Valamikor egy ezzel foglalkozó személy, ugye sokan dolgoztak a Bibliával, felosztotta fejezetekre, megszámozta a különböző igeverseket, föltagolta egymástól, és olykor ez összezavarhat bennünket, hiszen vannak olyan összefüggő részek, amiket felolvasva külön témakörökként olvasunk el, nem látjuk át, hogy igenis összetartoznak. És amikor ilyenről van szó, hogy szolgálunk valakinek, akkor ez egyáltalán nem hangzik jól. Már csak azért is, mert maga a szabadságnak az eszménye, az mindig egy természetes vágya az embernek. Szeretünk szabadnak lenni, és a szabadságért nagyon sok háborút vívtak már ezen a földön. És vannak olyan háborúk, mint ma is, amiről lehet, hogy nem is tudunk, olyan földeken, amikről nem is nagyon hallunk úgy általában. De a szabadságát, az autonómiáját mindenki szereti megőrizni. Legyen szó akár egyéni szinten, legyen szó akár szervezeti szinten, szeretünk függetlenek lenni, de legyen szó akár egy nemzet életéről is, vagy egy kisebb népközösségnek az életéről is. A szabadság mindig egy olyan motiváló erő volt az ember életében, amiért az emberek az életüket áldozták. Csak azért, hogy a szeretteiknek, a nemzetüknek, akikhez tartoznak, azok megélhessék a szabadságot. De maga a szabadságnak a fogalma az, úgy gondolom, hogy elég sokrétű, és nem igazán lehet egyetlen egy mondatba összefoglalni, de mégis, hogy milyen szabadságokat különböztetünk meg egymástól. Fölírtam néhányat, de hiszem azt, hogy van ennél több is. Lehet akár társadalmi, beszélhetünk alkotói szabadságról is. Ugye találkoztunk, vagy hát előfordul akár művészeknek, íróknak, költőknek az életében, amikor azért nem vetik papírra a gondolataikat, vagy hozzák létre az alkotásokat, mert félnek attól, hogy valaki mondjuk kritizálni fogja. Ugye ez a félelem már kicsit úgy behatárolja például az alkotói szabadságot is. Ott van az egyéni szabadság is, ami megnyilvánulhat akár külső vagy akár belső módon is. Aztán ott van a hitéleti szabadság. És még sor a vallásszabadság. Nagyon sokféle dimenziója van ennek a témának, de mégiscsak, hogyha a szabadságunk megélésében valami gátat érzünk, akkor az olyan ellenséges reakciót vált ki belőlünk. És hogyha a mai modern és a függetlenségét mindenáron megpróbálni kivívó ember arról hall, hogy valakit szolgál, akkor azt mondja, de hogy szolgálok, én szabad ember vagyok. Nekem senki nem mondja meg, hogy mit csináljak. Ugye ez egyből ezt az ellenérzetet váltja ki. Főleg, hogyha valaki azt mondja, hogy az Úrnak szolgál, ez meg végképp, hogy hát eleve Istennek a léte is manapság meg van kérdőjelezve, hát minek szolgáljak olyannak, aki csak azt várja, hogy aki csak be akar korlátozni. De sokaknál ez visszaveti egyáltalán azt, hogy elkötelezze magát Isten mellett. Hányan vannak akár még a gyülekezeteinkben, a nagy egyházon belül, akik azt mondják, hogy hát igen, én hiszek Istenben, de nem akarok bemerítkezni, mert az már kötelezettségekkel járna. Ezt nem mondjuk ki, vagy nem mondják ki, de ott van ez is. Mert akkor már egyből én is számon kérhető lennék. De én azért hiszek Istenben, és Isten fogadja ezt el, hogy ezt föntartjuk ezt a status quo, fennálló határviszonyok megőrzését. De ez így nem működik. Erről beszél Jézus, hogy nem szolgálhat senki két úrnak. Van egy hintapolitika, amit alkalmazhatunk, hogy ide is egy kicsit, oda is egy kicsit.
Egyszer eljön az a pillanat, amikor dönteni kell, hogy na most akkor kihez húzunk? Kihez vagyunk hűségesek? És hogyha még azt is állítjuk magunkról, hogy én nem Istenben hiszek, hanem saját magamban. Mit jelent hinni valamiben? A hit az elköteleződést jelent. A hit valami értékrend szerint, valami értékrendnek megfelelni, azért energiát, pénzt, fáradtságot áldozni, és ahhoz igazodni. A hit ezt jelenti. És éppen ezért az embertől már maga a hitnek, nem csak a vallásos hitnek, hanem a hit minden formáját elutasítja, mert főleg manapság, amikor minden abból az oldalról próbálja megközelíteni, hogy légy önálló, légy független mindenkitől, vedd saját kezedbe az életed irányítását. Ugye ezeket lehet, hogy halljuk nap, mint nap. Ezek jól hangzanak. És az az ember, aki eleve távol él Istentől, és szeretné úgymond szilárd alapon érezni az életét, azt mondja, hogy hát igen, ez így jól hangzik. Én nem akarok szolgálni senkinek, én saját uram akarok lenni. Nem mondja meg senki, hogy mit csináljak, mire költsem a pénzem, mikor, mivel foglalkozzak. Mi ezzel a probléma? Azzal, hogyha az ember azt se látja át, hogy mi a célja. Hova vezet ez az irány? Akkor egy olyan hajóról beszélünk, amit mindenféle szél odafúj, ahova csak akar, és ki tudja, megérkezik-e egyáltalán valahova. És aztán jöhet mások hibáztatása. Ugye Istent szeretjük ilyenkor hibáztatni, mert hát, hol voltál olyankor, amikor szükségem van, és ez a probléma egyébként, hogy Istenre sokszor még akár mi hívők is azt várjuk el, hogy ő igazodjon hozzánk. Amikor tervekről beszélünk, amikor álmokról beszélünk, akkor elvárjuk azt, hogy Isten adja az áldását valamire, amit lehet, hogy még mi sem fogalmaztuk meg, vagy nem is látjuk igazából a célt, hanem van egy elképzelésünk, ami valljuk meg olykor azért elég ködös, és elvárjuk az Istentől, hogy adja arra az áldását, és vezessen végig minket azon az úton, amit mi magunk kijelöltünk. Mi lesz ennek a vége? Látszik, hogy Isten sokszor nem feltétlenül a hitünket próbálja ki, hanem kipróbálja, hogy az az út, amin járunk, az vajon mennyire életképes. És megmutatni nekünk azt, hogy nézd, gyermek, rossz úton jársz. És az emberek ezért se szeretnék magukat alárendelni Istennek, azt mondani, és azt vallani, hogy én Istent szolgálom, mert még nem is ismerik azt, hogy az az Isten, akit eleve nem ismernek, vajon mit akar nekik adni. De hogyha valaki élő kapcsolatban van az élő Istennel, akkor átlátja, hogy Isten nem azt várja el, hogy mi kiszolgáljuk őt. Őszintén, mi az, amit mi fel tudunk neki ajánlani, hogy az ő országa gazdagabb legyen, az ő dicsősége nagyobb legyen. Olyanok vagyunk előtte, mint a buborék, ami van, növekszik, egyszer csak kipukkan. És mintha nem is létezett volna soha. Semmit nem tudunk neki adni igazából. Be kell látnunk azt, hogy mi itt vagyunk az ő kegyelméből. És szeretne nekünk kincseket adni. Amikor arról van szó, hogy szolgáljuk Istent, ő azt várja tőlünk, hogy keressük az ő akaratát. Keressük a helyünket az ő tervében, mert neki van terve a mi életünkre nézve. És az ő célját megvalósítja nélkülünk is, mert meg tudja tenni, talán lehet, hogy alkalmasabb személyt is. De esélyt ad nekünk. Ne felejtsük el, hogy véren megváltott drága gyermekei vagyunk. Nem a saját érdemeinkért szeret minket, hanem azért, mert
mert drágák vagyunk neki. Ez az ő kegyelmének és az ő szeretetének a megnyilvánulása. És hogyha átlátjuk ezt, akkor már nem úgy érezzük, hogy le kell mondanunk mindenről. És hogyha Isten szolgáljuk, akkor onnantól kezdve semmi saját szabad akaratunk nem lehet, mindenről le kell mondani, az két a életmód, stb. Amíg így látjuk a dolgokat, nem fogjuk keresni az Isten országát. De szeretnék felolvasni a testvéreknek egy szakaszt, ami úgy gondolom, hogy kapcsolódik ehhez. Pál apostol egyik leveléből, a Timóteushoz írt második levélből olvasnék föl egy rövid kis verset. Timóteushoz írt levél, második levél, második fejezet, 4. versét olvasnám föl. Azt mondja, hogy egy harcos sem elegyedik bele a mindennapi élet gondjaiba, hogy megnyerje annak a tetszését, aki harcosává fogadja. Ír még tovább pár erről a jelenségről, és több másik példát is fölhoz. Nem szeretném mindent kivesézni, de úgy gondolom, hogy értjük, hogy miről van szó. Isten országának a polgárai lehetünk. Ez azt jelenti, hogy az ő országában élhetünk majd, hogyha itt hagyjuk ezt a földi létet, de már most is úgy tehetünk, mint hogyha ott lennénk egyébként. Az ő törvényei szerint élve idegen földön, az ő nagyköveteiként. És hogyha egy országnak az állampolgárai vagyunk, az azt jelenti, hogy az ország által nyújtott javakra is igényt tehetünk. És nekünk nem kell bizonyos dolgokkal foglalkoznunk, mert Isten megadja nekünk. Erről beszél Jézus is, amikor azt mondja, hogy minden, amire egyébként szükségetek van, azt megadja nektek. Manapság olyan nincs közülünk talán, aki azt mondja, hogy jaj, mit tegyek, vagy mit húzzak magamra. Illetve de, amikor jó dolgunk van, már se tudjuk, hogy mit tegyünk, amikor ott megállunk a hűtő előtt, és azt mondjuk, hogy mit tegyek. Nem azért tesszük manapság, mert üres a hűtő, hanem azért, mert van többféle valami, és éppen nem tudjuk eldönteni, na most akkor sonkás szendvicset reggelizzek, vagy rántottát hagymával, meg gombával. Vagy most értjük a példát. Ugyanezek a dolgok megvannak, csak már nem azon kell, nem a létszükségleti minimum miatt aggódunk. Most már ebben a jelen korban más dolgok miatt aggódunk, de ez nem azt jelenti, hogy a mindennapi apró cseprő dolgainkat Isten ne tartaná számon. Egyszerűen Jézus csak arra akarja fölhívni a figyelmet, hogy ne ilyen hétköznapi mindenféle dolgok miatt aggódjatok, mert azok meg lesznek. Először az Isten országát keressétek. Miért? Azért, mert a mennyek országának lehetünk mi is állampolgárai. Jézus erre a garancia. Mai terminológiába helyezve a dolgokat, mondjuk a munkavilágába, ugye katonai életet nem igazán szeretnénk elképzelni. Menjünk mondjuk a munkavilágába. De hogyha dolgozni akarunk egy cégnél, és azt mondja a főnök, mondjuk az állásinterjún, hogy rendben van, ez lesz a béred, ehhez a munkához kellenek eszközök is, mit tudom én, céges autó, munkafelszerelés, szerszámok, mit tudom én, céges telefon, stb. Na ezek azok a felszerelések, amiket a cégnek, a munkáltatónak biztosítania kell. Továbbá a munka biztonságáért járó minden előkészület, eszközök, stb. És ez a munka végzőnek joga van hozzá, ezzel kell élni. Ha azt mondja a munkáltató, hogy na ezt neked kell biztosítani, akkor a legokosabb dolog, hogyha azt mondja a munkavállaló, hogy rendben, akkor kalap-kabát, én itt nem akarok dolgozni. Nehogy már ilyen dolgokkal kelljen foglalkozni, és a rendes munkámat ne tudjam végezni. Értjük? Isten országával ugyanez a helyzet. Isten mindent megad nekünk, ami szükséges ahhoz, hogy a célunkat, amiért élünk, amiért ezen a világon vagyunk, amiért megváltott minket, mindent megad hozzá.
Nem küld el minket misszióba, nem küld el minket küldetésre, nem ad nekünk elhívást, nem ad nekünk talentumokat, vagy bármit, hogyha ne adna meg mindent, ami szükséges hozzá. Közismert anekdota, amikor még valamikor régen Kovács, idősebb Kovács Géza bácsi, ha jól tudom, a gyulai gyülekezetben szolgált, nem mostanában, és valamire célgyűjtést szerveztek a gyulai testvérek, mondom, ez nem mostanában volt, és mert Kovács Géza bácsi kiállt a gyülekezet elé, és azt mondja, a testvérek, van egy jó, meg egy rossz hírem. A jó hír az, hogy megvan a célgyűjtésre szánt összeg, a rossz hír az, hogy még mindig nálatok van. A testvérek értették úgy, hogy azonnal össze is gyűjtve az anyag. Tehát értjük azt, hogyha valamire egyébként Isten elküld minket, valamilyen úton, módon, de biztosítani fogja hozzá mindazt, amire szükségünk lehet. Ha úgy érezzük, hogy nem vagyunk elég bátrak, fogadni bátorságot. Ha úgy érezzük, hogy egyedül vagyunk, adni fog hozzá csapatot. Ha úgy érezzük, hogy egyedül kevesek vagyunk, magunktól, magunk miatt, gondja lesz arra is, hogy felkészítsen minket. Értjük már, hogy mit jelent Istent szolgálni? Istent nem kiszolgálni, hanem keresve az ő országát, amihez tartozunk. Az ő véren megváltott családjába, gyermekeink között. És betölteni azt a küldetést, amire ő szánt minket. Olykor lehet, hogy úgy érezzük magunkat Isten tervében, mint hogyha hullámvasúton lennénk, és amikor jön a lejtő, akkor sikítunk, annak ellenére, hogy tudjuk, hogy egyszer vége lesz és leszállunk, de azért lehet, hogy még ott van bennünk a félelem. De ne felejtsük el, hogy Isten országához tartozunk. És ezt a jelenkor embere azért nem akarja megérteni, mert ott van az a szó, hogy szolgálni. Ugye főleg a mai világban, amikor a vallásos hit úgymond kiveszett, hanem egy másfajta hit van jelen az emberek életében. Úgy is lehetne megfogalmazni, hogy a siker vallása, aminek a mai sikertrénerek a fő papjai. Amikor azt hirdetik, hogy meg tudod csinálni saját erődből, és képes vagy rá, és vedd kezedbe a saját sorsod fölött az irányítást, erre alkalmas leszel, el kell képzelni, stb. Persze vannak biztos jól hangzó szólamok és egyébként használható életvezetési tanácsok, de mi az, amit manapság sikerként könyvelünk el? Hogyha nagyon őszinték akarunk lenni magunkhoz, vagy nagyon őszinte akar lenni magához a mai korszellemben élő ember, akkor a siker nagyjából annyit jelent, hogy legyen pénz, de dolgozni ne kelljen, hogy minél kevesebbet, ugye? De mi van akkor, hogyha az, amit mi sikerként könyvelünk el, egyszer csak odahullik az önünkbe? Tudunk-e bánni vele? Vagyunk elég érettek ahhoz, hogy a céljainkat, amiket mi egyénileg elértünk, tudjuk bele bánni, és egy kicsit kényes téma, minek a szolgálata alatt hajszoljuk a céljainkat. Erről beszél az Úr Jézus, hogy nem szolgálhattok két úrnak. El kell döntenetek, hogy mit kerestek. És akkor meglátjuk azt is, hogy minden, amire valójában szükségünk van, az már a kezünkben van. Olyan csodálatos olvasva a teremtés történetét, nem győzök betelni vele, hogy Isten a saját képmására teremtette az embert. Annyi, még tanulnia kellett, felfedezni a világot, megtanulni a saját képességeit, fölismerni a saját korlátait, Isten vezetése alatt is. De igazából már olyan volt, mint Isten. Erre jön a kígyó, a kísértő, és azt mondja, hogy te is olyan lehetsz, mint Isten. És egyből jött a kérdés, hogy hát ez jól hangzik. De
mégis az akkori ember számára mit jelentett az, hogy olyanná válni, mint Isten. Azt tenni, amit csak akart. Látnunk kell azt, hogy az a hatalom, amit Isten birtokol, az ő cipője túl nagy lenne nekünk. Az a hatalom, az az erő, az a dicsőség, amit ő hordoz a világ teremtőjeként, mindenek uraként, teremtőként, mindenütt jelenvalóként, gyógyító, tápláló úrként, a seregek uraként. Ez jól hangzik, persze azt mondhatod, hogy de jó lenne, hogyha ez a birtokunkban lenne. De el tudnánk vinni azt a felelősséget is, azt a terhet, élet és halál uraként. Úra fölött, hogy ki üdvözül, ki kárhozik el. Látnunk kell azt, hogyha egy halandó és korlátolt képességű ember űzni ezt az álmot, vajon milyen vége lenne ennek? Ne felejtsük el, hogy mi is uralom alatt állunk. Akár tetszik, akár nem, de befolyásolva van az életünk. Befolyásolja az, hogy hogyan öltözködünk és hogy mit teszünk, például az, hogy hogyan áll éppen a tőzsde piac. Befolyásolja a mindennapunkat már az is, hogy kenjük fel. De a jó hír az, hogy nekünk megvan a szabadságunk arra, hogy megválasszuk, hogy melyik országnak legyünk az állampolgárai. Ki legyen az életünk ura. Hasznos életet éljünk-e. És ahogy az Úr Jézus megmondta, ha az Isten országát keressük, minden szükségletünk ki lesz rendelve, de milyen szegények lennénk, hogyha csak a földi szükségleteink miatt aggódnánk. Látjuk azt, hogy szellemi harc van ezen a világon. És nem úgy kell élnünk ezen a földön, hogy magunkra hagyottan, magányosan, kétségek között elhűzve, hanem elküldte az ő szent szellemét erre a földre is, ami vigasztalva kell, mellénk áll, pártfogol, megfed, ami tanít minket. És ami által egy testé lehetünk. Még szeretnék a testvéreknek egy képet megmutatni, persze csak vitt értelemben, de hogyha a Jelenések könyvénél kinyitjuk a Bibliánkat, nyissuk is ki, és olvassuk föl a 7. fejezet, Jelenések könyve 7. fejezet, 13. versétől fogom olvasni a testvéreknek. Így szól. Ekkor megszólalt egy a vének közül is, megkérdezte tőlem, kik ezek a fehér ruhába öltözöttek, és honnan jöttek? Ezt mondtam nekik. Uram, te tudod. Mire ő így válaszolt. Ezek azok, akik a nagy nyomorúságból jöttek, és megmosták ruhájukat, és megfehérítették a bárány vérében. Ezért vannak az Isten trónusa előtt, és szolgálják őt éjjel és nappal az ő templomában, és a trónuson ülő velük lakik. Nem éheznek és nem szomjaznak többé, sem a nap nem tűz rájuk, semmi más hőség, mert a bárány, aki középen a trónusnál van, legelteti őket, elvezeti őket az élet vizének forrásaihoz, és az Isten letörli szemükről minden könyvet. Látjuk már, hogy habár vannak itt is pillanatnyi könnyű szenvedéseink, de mi is ott leszünk majd abban a megszámlálhatatlan seregben, fehér ruhában, akik nem szolgák, hanem Isten országának a polgárai, akik az ő drága vérén váltottak meg. Ámen. Énekeljünk el egy éneket. A 178-as számú éneket énekeljük el. 178-as számú éneket énekeljük el. Oh
Amen.